Az a fajta gyerek voltam, aki azért nézett skifit, hogy űrhajókat, szörnyeket és idegen világokat láthasson. A felszínt láttam, de semmit abból, ami mindezek mögött volt. És mégis volt egy film, amelyről soha nem tudtam megfogalmazni, szavakba önteni, hogy miért is váltott ki belőlem iszonyatot. Ez pedig az eredeti Majmok bolygója volt. Nem féltem a majmoktól, nem tartottam ijesztőnek azt, ha lóháton lovagol egy majom, de valahol mégis verte az elmémben a vészharangot, mert az összkép s minden, amit abban a filmben láttam, megmagyarázhatatlan rémülettel töltött el. Ma már tudom, miben különbözött az a film a többi skifitől. Védj egy olyan dolgot, amelyről úgy érzed, sosem tudna neked ártani, ami nem tud fölét kerekedni, ami képtelen visszavágni, amelyen bármikor szabadon uralkodhatsz. És aztán képzeld el, hogy ez az egyetlen dolog egyik pillanatról a másikra felemelkedik és leigáz. Na ez a különbség sok skifi és a Majmok bolygója között. Míg más filmekben az emberiség fejlett technológiákkal, félelmetes szörnyetegekkel, szuperfegyverekkel néz szembe, olyan dolgokkal, melyek már az első pillanattól kezdve hordozzák magukban a megfélemlítés erejét, addig a Majmok bolygója az elnyomottat, az egyszerű ösztönlényt ruházta fel hatalommal, és ez az, ami igazán félelmetessé tette. Annó 13 évesen olvastam Pierre Boulle regényét, miután láttam a filmet. Tudni kell, hogy maga a könyv is alapjáraton inkább egy pszichológiai mű, mintsem háborús akciószkifi. Nem is meglepő, hiszen neki köszönhetjük a Híd a Kwai folyón megírását is. Többször találkoztam azzal a véleménnyel, hogy utálom a majmokat, ezért nem is érdekel az a film, pedig a Majmok bolygója tucatnyi tematikát ölelt fel mindig is. Legyen az a rabszolgatartás, fajok elnyomása, népírtás, környezetvédelem, állatkísérletek, a tudással való visszaélés, alárendeltség, kihalás és a tömeges elbutulás. A film mindig is egy metafora volt, ezért is teljesen felesleges alapjaiban kritizálni szürreális koncepciója miatt. A majmok csupán egy eszköz, mellyel az emberiség számos problémájára kívánt reflektálni az író. A posztapokaliptikus videómban már beszéltem az új trilógia első 2 részéről, ezért nem kívánom túlzottan ismételni önmagam. Maradjunk annyiban, hogy ez a széria az élő példa arra, hogy Hollywood igenis képes feltámasztani és rebootolni akár klasszikusokat is, melyek versenyképessé válhatnak az eredetivel. A Majmok bolygója háború az előzmények ismeretében minimum fordulatszámon is egy piszok jó filmnek ígérkezett, viszont képes volt még így is meglepni engem. Mert minden trilógia harmadik része általában egyszerű képlet alapján készül. Legyen hangosabb, legyen monumentálisabb, legyen mindenben több, nagyobb, akciódúsabb és sokkal átfogóbb, mint az előzők. A második rész végén látható látványorgia után viszont a háború egész kellemes meglepetéssel szolgált. A készítők ugyanis beáldozták a várva várt hatalmas csatákat és konstans akciót, hogy még tovább építsék a karaktereik drámáját egy igencsak kimért tempóban haladó, ízig-vérig sötét dráma keretein belül. A Majmok bolygója háború a trilógia leglassabb, ugyanakkor legkegyetlenebb epizódja is, mert gyakorlatilag nem csinál mást, csak a végletekig kitolja Cézár józan döntéshozó képességének tűrés határát, és egyenesen a nézőnek szegezi minden képkockájával a kérdést. Te mit tennél a helyében? A trilógia példás statuált azzal, miként kell 3 epizódon át egyre mélyebben árnyalni egy főhős belső vívódását, és mindezt úgy értékel, hogy egy animált majomról beszélünk. Mégis Cézár tekintete egy pillanatig nem tükrözött hamis érzelmeket, oda nem illő mimikát, pedig ha valami, akkor az meggyilkolhatta volna egy pillanat alatt bármelyik jelenet működő képességét. Minden karakter dialógusa rettentő erővel hat. Végre nem egy egydimenziós gonoszt kaptunk, hanem egy vívódó, saját magával is szembenézni alig tudó vaskezű parancsnokot, aki ahelyett, hogy egy félórás ökölharcot vívna Cézárral, a film több pontján is egyszerűen leáll vele eszmecserét folytatni. Rákényszeríti, hogy képzelje magát a helyébe és lássa a világot a másik nézőpontján keresztül is. Ez az, amiért mindig kampányolok, amit mindig is hiányolok a filmekből, a logikus párbeszédeket, a nem túl fekete-fehér szembenállásokat. A Majmok bolygója maximálisan árnyalja a konfliktus helyzetet, az emberek szempontjából is kibontja a motivációkat, majom részről pedig egyenesen Cézár fejében érezzük magunkat, ahogy vele együtt keressük a kiutat. A mozi elmenne egy holokauszt filmnek is, a majmok bebörtönzése, koncentrációs táborba való gyűjtése és kényszer munkára ítéltetésük kíméletlenül lett a vászonra festve. Most először éreztem ismét azt az érzést, amit a 68-as klasszikus keltett bennem gyerekként, is fura, mert ez a film nagyjából invertált mása annak, hiszen a szerepek teljes mértékben felcserélődtek. Itt még az ember nyomta el a majmot, de gyakorlatilag meg is érkeztünk oda, ahol kiderül, ez teljesen mindegy. A Majmok bolygója széria ugyanis nem azt mutatja be, hogy egyik fél jobb vagy kevésbé jobb a másiknál, hanem azt, hogy teljesen ugyanolyan. Mint minden háború, ez is egy véget nem érő adok-kapokkal kezdődött, és mindkét oldalon uralkodik a megosztottság.
Ahogy itt is láthatjuk, az emberiség még a kihalása előtti időkben sem képes egy húron pendülni önmagával, és darabokra szakadva háborúzik majommal és emberrel egyaránt, ahogy azt Koba nagyon szépen előrevetítette, a klasszikus film pedig meg is mutatta. A Majmok bolygója egy szomorú mese az ember bukásáról és a majmok felemelkedéséről, akik már csak azért is magukban hordozzák a bukás lehetőségét, mert túlemberivé váltak. Végre kaptunk egy nem összecsapott, hanem átgondolt és kőkemény trilógiát, ami nem félt előszedni egy klasszikust és rivalizálni azzal, nem pedig csak meglovagolni egy jól ismert címet. Nagyon tetszett, hogy bár Cézár elméjét elvakította a bosszúvágy, a készítők mégsem egy forrófejű bosszúállót csináltak belőle, hanem a film során többször is ábrázolták őrlődését, sőt, ő maga is belátta, mennyire helytelen tetteket akar véghez vinni, de képtelen megbirkózni önmagával. A trilógia befejezése pedig ismét egy metafora füzér, melyet nem akarok leszpoilerezni, de hihetetlenül jó volt nézni, ki milyen sorsra jut a film végeztével, és miként éri utol a végzete. Külön kiemelendő a végjáték az ezredessel. Ha ez egy képregényfilm lett volna, akkor a kigyúrt ezredes és a majmok vezetője csövekkel meg botokkal verte volna egymást a stáblistáig és tovább. De ez a film nem állt be a sorba, egy egészen más tónusú, sokkal erőteljesebb és ironikusabb végjátékot írtak megkoronázva az egészet. Összességében elmondhatom, hogy az elmúlt 10 év talán legjobb filmjét vagy filmtrilógiáját köszönhetjük a készítőknek. Egy mainstream látványfilmnek álcázott, kőkemény sci-fi drámát, mely nem fél mondani valót szállítani és nem felszínesen adja azt át, mely nem fél meghúzni a derékszíjat, ha arról van szó, hogy lecsökkentse az akció mennyiséget és drámára vagy többet mondó tekintetekre cserélje azt, mely talán a valamire való rebootok felemelkedését vetítette elő, elhozva nekünk az igényes látványfilmek hajnalát. Háborút üzembe az agyatlan mainstream mocsoknak, mely megfertőzte a mozitermeket manapság. Kicsit ironikus, hogy egy CGI majom, kinek neve Cézár, többet mesélt nekünk az elmúlt években az emberségről, mint akármelyik ember.